mi Candy Blocks vagyunk, és ebben a mai videóban velem tart Kinga, sziasztok! Ebben a mai videóban a Rainbow Friends-el fogunk játszani, a Chapter 1-jel, és hogyha kiviszik a Chapter 1-et, akkor majd a Chapter 2-vel fogunk, ugye Kinga? Kibagál. Yes! Na gyere, menjünk be! Nekem ilyen ócsi győrbozom van, de annak meg már ilyen színes. Hát igen, mert sokat tettem amúgy ezzel. Én is. Ott is vagyunk. Mire átfordította? Átfordította. Oh my god, és mind meg fogunk halni. Hol szed? És nem engem húznak el! És de csúnya a nyakláncod. Nem én nézésem, bocsánat. Mi az a skin? Láttad azt az embert? Igen, Srácok, itt is volnánk. mi összefogunk Vandával és közösen megyünk, ugye? Vagy külön? Szerintem megyünk külön, de amúgy közösen is jó lesz. Majd külön. Vagy először felveszem a játék hangját, mert semmi hang nincs a játékon. Jó, nice. Ott a kék! Hát akkor menjünk el a faszba. Jó. Még csak a Én még a kék, Chapter 1-en amúgy nem beszélem, csak a Chapter 2-vel. még csak a kék van itten amúgy. Csak a kéktől kell félni, semmi más. Akkor jó. Az meg a bip hang. Jó sok már megvan. Ja. Vigyázz! De beszartam egyik ember. A Pali az itt áll, és a kezébe van a kocka. Ez bolond. Ez az. De már elment a Pali. Valakit meglop. Davis Tindrodó. Még egy valaki. Szújj! Szűz! Középen van. Két ember is meg fog halni. És senki nem halt meg. Jó, meg le. Nem csináltam semmit. Én sem. Jön a zöld. Trippa. Itt lett a zöld. Csúnya vagy. Tudom. Nem neked mond. Tudom. Ajjau. Jau. Pí. Na, indulás, kaját kell gyűjteni. Csaját. Várjál ki, várjál, állom a kuppát. Hogy lehet valaki ilyen balfasz, ez most így komolyan? Most már. Kinga mindjárt meg fog halni.
reboot, not sorry. I am okay. I am okay. Élek. Kinga, hogy az előbb majdnem meghalt. Nem is igaz. Big Muscle vagyok. Meg fogok halni. Nem. Tegnap is kivittem a FNAF-ot, akkor most is kifogom. Csak annyi a különbség, hogy ez... Szerencsébe. Igen, 0% és pont akkor letatolva. Ez micsoda volt? Amúgy én nagyon... Sokat segített. Valakit megöltek. Sharingan! Ez a mondja? Sharingan go. Nincsen sehol. Mi van itt gyöngyösen? Püty, püty, hallom a püty-pütyöt. De én szép zomba vagyok. Magyarország előre megy, nem? Mit látunk a zöldet? Ezt mindenki találja. Bazd meg! Beszartam. Nem, most jön a sárga keci. Ez mit csinál? A sárga vonalon nem lehet menni majd mikor. Ja, tudom. No. Aha. Go. Most még go, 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 go. Egy. Mögötted van a kék. Mi volt az a... Én nem láttam, hogy akkor vagyok, mint Esperalda. Én voltam mögötted, te Mondták hülye. már. De annyira hülye vagy. Te is. Ott a cigány. Várjál. Geci! Szép halál, srácok! Várjál, én is meghalljak. Nem kell. Majd addig így beszélgetek a srácokkal, amúgy srácok. Még van, de szenved, én addig hozok létre egy Discord szervert, ha akartok, vagy csatlakozhattok. Yeah. De beszartam, úristen. Srácok, ez egy szívás. És akkor majd figyeljetek, majd érezzük kommentben, hogy ti ettől is meghaltok el, ti ettől nem. Jó van, majd este anyucinak mondjad. Baszd meg. Vicceltem. Szóval, most van, de engem nem hal, szóval... Ó, na! Hallod, Kinga? Meghaltál, láttam, pont téged néztelek. Na srácok, ennyi lenne a videó, tettet mindenféleképpen iratkozzatok fel, és többet el lájkot. Én Vanna voltam, sziasztok! Én Kinga voltam. Sziasztok!